Amit itt tartok a kezembe, az nemzeti kincs. Elképesztően könnyűek a pengék, tehát mindegyik penge meglepően könnyűek, szinte élnek. Hát először is felfoghatatlan számomra, hogy egyszerű halandóként bejuthatok a tüdőmbe, lelkembe, mert ez nekem nagyon-nagyon sokat jelent számomra, mert nagyon régóta foglalkozok alja. Sensei, én még tehát soha nem csináltam Choji Midarét.
入ってるよちゃんと。Hát ez fantasztikus, mert ez a kanjival, és nagyon régóta szerettem volna, de a leghitelesebb helyről származik, és ez a legfontosabb.